A labdarúgó OTP Bankliga 16. fordulójának nyitó mérkőzését a Kecskemét és a Diósgyőr játsza egymással a kecskeméti Széktói stadionban. A Kecskemét jelen pillanatban a sereghajtó mindössze 9 megszerzett ponttal, igaz, Gera Zoltán együttes az utolsó két játéknapon nem kapott ki, a Diósgyőr pedig negyedik ugyanúgy 26 ponttal, mint a jelenleg a dobogón tartózkodó MTK-nak van. És jön egy diósgyőri sarokrúgás, Akolatze tekeri középre. Átszáll a fejek felett, és mellé megy végül. Kirúgás lesz, azt mutatja Erdős. Szabó. Kidobja oldalra Berkihez, aztán visszakapja. Ez egy szép játék, Berki még eléri, ott a lehetőség! És aztán az ismétlés, az már mellé megy. Az eddigi legkomolyabb kecskeméti próbálkozás. Klimovics kapja a pálya közepén. Edomvonyi egy az egyben Belényesivel, Szabónak kéne szaporázni a hátrafelé, mellé. Kiegyenlítettebbé vált a játék, lényegesen többet próbálja birtokolni a labdát a Kecskemét. Magára talált Gera Zoltán együttese, ez pedig helyzet lehet. Ogyincov rúgja el. Huszár le tudja venni. Huszár, jó a csel. Kilépnek közben. Niki cserék. Akolace egyből vissza. Szatmári. Huszár a 16-oson most már kívül. A hosszú oldal felé. És Kersák jön a kapujából. Bocskai tehát. Ott a fejes! Mellé. Szép játék eddig. Berki megy tovább. Utoléri még a vonal előtt. Katona. Belényesi. Vissza Katonához. Most jön a labda, és jön Berki teljesen üresen, de eltéveszti a kaput. Középen megy a helyezkedés. Jön Francsú sarokrugása. Vallejo csúsztat, Akolatze lövi, Kersák! Egy komoly lehetőség vendégoldalon, Kersák a helyén. Nikicser szedi össze a túloldalon, ha egyáltalán pályára léphetne. Berki, egyel tovább, ez lövő helyzet. Fölé. Most jön befelé a labda, Belényesi emelkedik. Visszafejelik a kecskemétiek, és ez mellé pattog. Nikicser megy tovább. És szereli Lundot, Lukács pedig elindul, mert Lund azzal volt elfoglalva, hogy visszatartsa Nikicsert. Lukács középre! Megpattan a labda, de még mindig nem szabadul fel a Diósgyőr kapuja. Zeke, Lukács fejjel fölé. Bárdos, jó a labdája, pozsegváncás. Jól tartotta meg, Francsú meghúzza, Francsú lövi el, Kersák véd.